Ich begrüße unsere liebe Zuschauerinnen und Zuschauer. Sie sehen das Ungarndeutsche Magazin. Bleiben Sie mit uns. Verschwindende Gewerbe. In Polen wurde schwäbisches Gewerbe eingeführt. Anerkennung. Frau Kristina Panovic-Seiberling erhielt den Donauschwäbischen Kulturpreis. Gebraten, gekocht, süß, salzig. Bereits zum 15. Mal fand das Dampfknödelfest in Gereslak statt. Zither, durch ihren einzigartigen Klang ist es bis heute zu unnachahmlichen Stimmen fähig. Ihr weithin berühmten Fleiß, ihre Disziplin und ihre Gehorsam machte die Ansiedlung von Deutschen ratsam. Zum zweiten Mal in diesem Jahr veranstalteten die Volks- und Selbstverwaltung Pogern und der Volksbund Pogern den Tag des Schwäbischen Handwerks. Die Veranstaltung wurde unterstützt vom Bethlen Gábor Alapképző Zrt., da die Jugendlichen nicht wissen, wie diese Handwerker gepflegt wurden, füllt das heidnische Ereignis die Lücke. Pogern wurde ursprünglich von Kroaten bewohnt. Historikern zufolge beschäftigen sie sich hauptsächlich mit Hirten, die Berufe brachten die Schwaben bei ihrer Ansiedlung mit. Die örtliche deutsche Kommune organisierte den Tag des Handwerkers in einem zweiten Format. Idén második alkalommal rendezzük meg a szakmák napját a Bethlen Gábor Alapkezelő ZRT támogatásával, és szeretnénk minél inkább a fiataloknak megmutatni azt, hogy nem csak a kütyüket lehet nyomkodni, hanem vannak élő dolgok, amiket lehet csinálni. Ugye csuhéfonással próbálkozhatnak most, agyagozással, illetve az asztalos szakma rejtelmeit is megismerhetik. Készültünk hagyományos sváb süteményekkel, amiket megkóstolhatnak, illetve recepteket elvihetik haza, és otthon megcsinálhatják. Szeretnénk majd olyan alkalmakat is csinálni, amikor a fiatalokat, gyerekeket összehívjuk, és ilyen közös sütéseket, főzéseket csinálunk, hogy a sváb ételeket is minél tovább örökítsük. Sajnos már kiöregedtek, illetve kihaltak azok, akik ezeket a szakmákat űzték, de igazából próbáljuk ide csalni azokat, akik még ezt űzik, és megismertetni a fiatalokkal. De van idős nénink, aki sajnos most nem tud itt lenni, aki pacskereket köt még. Próbáljuk ezt a hagyományt is továbbvinni, megtanulni mi fiatalok, és tovább örökíteni. Zurecht wurde in unserem Land die vorbildliche Fleiß, das Wachstum, die Sitten und Gebräuche der ungesiedelten Deutschen beachtet, die ein vielfältiges Handwerk zur Zufriedenheit der gesamten Bevölkerung ausübten. Ihre vorbildlichen Bemühungen waren bedienenswert. Im 21. Jahrhundert waren die meisten alten Berufe jedoch bereits in Vergessenheit geraten und wurden nur noch verstreut auf dem Land ausgeübt. In Pogern leben neben den Ungarn deutsche und kroatische Minderheiten. Die größte Zahl der Minderheiten besteht aber aus den deutschen Leuten. Eben deshalb sind wir sehr stolz darauf, dass die Grundschule unseres Dorfes eine deutsche Nationalitätengrundschule ist. Das bedeutet, die Kinder lernen in 6 Stunden pro Woche die deutsche Sprache und natürlich auch die Sitten und Bräuche unserer Ahnen kennen. Es gibt sehr viele Programme neben der Schule, wo die Kinder all diese Bräuche kennenlernen können. Im Sommer haben sie die Möglichkeiten in deutschen Sprachlagern und auch in Tanzlagern neue Kenntnisse zu sammeln. Die Schüler der Grundschule haben einmal pro Woche einen Tanzunterricht, das im Stundenplan eingepflegt ist. Das bedeutet, dort können sie die Tänze unserer Ahnen üben und kennenlernen. Neben dem hat die Schule einen Chor, wo auch regelmäßig ungarndeutsche Lieder gesungen werden. Da die Jugendlichen nicht wissen, wie diese Berufe gepflegt wurden und wie sie funktionierten, füllt das heidnische Ereignis die Lücke. Csináltam egy UD becézését az Udvarász Doriannak, és hát most kész lett egy néni segítségével, mert hát az előző, hát ez így nézett ki, meg a másik oldalán is. Azért is jöttem ide, mert hát kíváncsi voltam, hogy
hogy milyen jó lehet. A nagypapám is már faragott mindenfélét, már, és hát most nagyon szép lett. A német önkormányzat meghívott bennünket kerámiázni, és a kerámiának olyan nagy keletje lett, a gyerekeknek a koordinációjában nagyon sokat segít. Az, hogy a múltunkat hogyan ápoljuk, az természetes, tehát az agyag az nagyon régóta velünk van. Mindenkinek kész közeli, mindenkinek van a szobájában valami, amit talán pont ő készített. És most így az önkormányzattal arra jutottunk, hogy ezt bevihetnénk az iskolába is, és iskola rendszerűen a gyerekek itt Pogányba hozzájuthatnának a kerámiázáshoz. Hát így akár az iskolához kötve, iskolaidőben délelőtt vagy kora délután tudnának ezzel a foglalatossággal foglalkozni. Az elkészítés az nem hosszadalmas, de maga annyira sok és hosszú munkafázisok vannak, hogy 7 hét után kell vele foglalkozni, hogy abból végeredmény legyen, mert az agyagnak az a jellege, hogy először elkészítjük, utána kiszárad, kiégetjük, szint adunk neki, és még egyszer kiégetjük, de az, hogy hétről hétre találkozunk, és újra foglalkozunk vele, az nem von le az értékéből, csak hozzátesz. Én azt hiszem, hogy már nagyon nagy kedvük van a gyerekeknek ez a foglalatossághoz is. Nagyon jó, hogy itt helyben elérhető számukra. Hogy én szerintem itt nagyon jó helyen vannak a gyerekek. Auch die Gastronomie durchständig fehlen, die örtliche deutsche Gemeinde bereitete traditionelle schwäbische Gerichte zu. A hagyományokhoz hozzátartozik az étkezés is. Szerettük volna bemutatni, hogy milyen süteményeket ettek régen a svábok. Készült többféle rétes, káposztás, sárgarépás, szőlős, túrós, borbamártogatós, ami gyakorlatilag babapiskóta és borba kell mártogatni, preckedli és beigli, illetve fogácsa, ami hagyományos sváb sütemény. Das Land Baden-Württemberg vergibt alle zwei Jahren den Donauschwäbischen Kulturpreis in Anerkennung der Aktivitäten von Kulturschaffenden und Kulturvermittlung. In diesem Jahr wurde der Preis im Bereich Kulturvermittlung ausgeschrieben. Literatur, Musik, bildende Kunst und Medien. Einer der Preise ging auf Empfehlung des Landesverbandes der Ungarndeutschen an die Journalistin Frau Christina Panovic-Sieberling, die seit Jahrzehnten mit großer Verpflichtung in den deutschen Medienbranchen in Ungarn tätig ist und die Pressestelle der Ungarndeutschen Nationalen Selbstverwaltung leitet durch ihr Familienunternehmen PTI Communications Kft. Das Land Baden-Württemberg vergibt seit 80 Jahren zweijährlich den sogenannten Donauschwäbischen Kulturpreis. Ich habe im Jahr 2021, also voriges Jahr, den sogenannten Förderpreis des Donauschwäbischen Kulturpreises erhalten. Und zwar ging es um Kulturvermittlung, das heißt im Bereich Medien, Literatur, bildende Kunst und Musik wurde dann dieser Preis vergeben. Drei Preise bzw. drei Personen haben den Preis im Jahr 2021 bekommen. Den Hauptpreis erhielt ein Schriftsteller, ein deutscher Schriftsteller aus Kroatien. Ludwig Bauer hieß er oder heißt er. Es gab eine sogenannte Ehrengabe. Katharina Eichermüller, übrigens eine Ungarndeutsche, die in den 1980er Jahren nach Deutschland ausgesiedelt ist, aber in Deutschland immer noch die musikalischen Traditionen der Ungarndeutschen pflegt. Sie hat diese sogenannte Ehrengabe erhalten und ich erhielt den sogenannten Förderpreis, und zwar vor allem für meine Tätigkeit im Bereich Medienkommunikation. Wie gesagt, 2021 wurde dieser Preis vergeben, aber pandemiebedingt konnten wir dann diese Urkunde bzw. diesen Preis erst dieses Jahr, und zwar Ende Juni, übernehmen. Wir sind nach Stuttgart gefahren und in einem sehr würdigen Rahmen im Innenministerium des Landes Baden-Württemberg wurde eine sehr schöne, sehr würdige Feierstunde veranstaltet und da haben wir diesen Preis übernommen. Vorgeschlagen hat mich die Landesselbstverwaltung der Ungarndeutschen.
vor allem die Vorsitzende, Frau Ibuy-Hawk-Engländer, der ich auch an dieser Stelle für diesen Vorschlag danke. Denn wir arbeiten seit 2014 mit der Landesselbstverwaltung der Ungarndeutschen zusammen, permanent und auch in kleineren bzw. größeren Projekten. Und von ihr kam dann halt der Vorschlag und so habe ich diesen Preis erhalten. Das Ungarndeutschtum, Traditionspflege spielt in meinem Leben seit meiner Geburt eine ganz wichtige Rolle. Ich stamme aus einer ungarndeutschen Familie, aus einem Branauer Dorf aus Schomberg. Ich bin in einer Großfamilie aufgewachsen, mit Eltern, Großeltern, Urgroßeltern sogar. Mit der Mundart bin ich aufgewachsen, also ich habe die Sprache, meine Mundartkenntnisse noch von zu Hause aus mitgebracht und habe in meinem Heimatdorf die Deutsche Nationalitätenschule besucht, war auch kulturell sehr aktiv und mit 14 bin ich dann nach Pietsch gekommen, nach Fünfkirchen gekommen und habe am Nationalitätenklassenzug des Clara-Löwe-Gymnasiums weitergelernt. Natürlich war auch da Traditionspflege groß geschrieben. Ich habe mich der deutschen Tanzgruppe da angeschlossen und eigentlich ist es mir da am Gymnasium klar geworden, wie speziell das ist, was für ein Unikum das ist, dass ich in so einer Familie aufgewachsen bin, wo Traditionspflege eigentlich zum Alltag gehörte. Wir haben Schwäbisch gekocht zu Hause. Meine Urgroßmütter, alle beide haben noch die Volkstracht getragen jeden Tag. Wir haben Schwäbisch zu Hause gesprochen mit den Großeltern, Urgroßeltern. Und erst am Gymnasium ist es mir klar geworden, dass das überhaupt nicht alltäglich ist, dass das vor allem in den kleineren Dörfern der Fall war. Und ja, mit meiner Kulturarbeit habe ich da weitergemacht und nach dem Abitur habe ich die Möglichkeit bekommen, beim ungarndeutschen Fernsehen, des öffentlich-rechtlichen Fernsehens, als freie Mitarbeiterin mitzuarbeiten, bei unser Bildschirm. Und also noch 1995 habe ich da angefangen und bin dann 2000 fest angestellt worden bei der deutschen Redaktion als Reporterin, Redakteurin und Moderatorin und habe bis 2011 da gearbeitet bei dieser Sendung. In meinem Privatleben war das eigentlich permanent, also im Kontakt mit meinen Eltern, mit meinen Großeltern natürlich auch, aber was ich von zu Hause aus in einer Mischehe meinen Kindern auch geben konnte, deshalb habe ich auch immer wieder, beziehungsweise immer versucht. Meine Kinder haben den deutschen Kindergarten des Valeria-Koch-Bildungszentrums besucht. Jetzt macht mein größerer Sohn schon Abitur am Gymnasium und auch mein jüngerer Sohn besucht jetzt die 10. Klasse. Also privat war das für mich immer sehr wichtig. Und 2014 sind wir dann mit unserem Familienunternehmen, mit PTI Communications, mit der Landesselbstverwaltung der Ungarndeutschen in Kontakt gekommen. Und seit 2014 arbeiten wir mit der LDU zusammen. Ja, und 2019 bin ich dann Abgeordnete der deutschen Selbstverwaltung Fünfkirchen geworden. Das heißt, auch so leiste ich meinen Beitrag in dieser Richtung. Kommunikation ist in der Arbeit, in der Tätigkeit der Landesselbstverwaltung der Ungarndeutschen groß geschrieben und zwar seit 2015 unbedingt, seitdem Kommunikation in die Strategie der Landesselbstverwaltung der Ungarndeutschen mit eingebaut wurde. Die großen Zielgruppen in unserer Kommunikation sind die ungarndeutsche Gemeinschaft und die Nicht-Ungarndeutschen, also die Mehrheitsgesellschaft und die anderen Nationalitäten Ungarns. Im Bereich der Tätigkeit mit der Landesselbstverwaltung der Ungarndeutschen versuchen wir permanent zu kommunizieren, also die Errungenschaften, die Aktualitäten der Landesselbstverwaltung der Ungarndeutschen in Richtung Ungarndeutsche und Nicht-Ungarndeutsche zu vermitteln. Online-Kommunikation, Pressekommunikation, das sind die beiden großen Bereiche. Und es gibt auch größere bzw. kleinere Projekte, in denen wir zusammenarbeiten. Das aktuelle Projekt ist im Moment die Volkszählung 2022, die ja jetzt in der nächsten Woche oder dieser Woche noch beginnt. Und da versuchen wir, die ungarndeutsche
Gemeinschaft, die Mitglieder dieser Gemeinschaft zu ermutigen, sich zum Ungarn-Deutschtum, zu ihrer Nationalität und zu ihrer Muttersprache zu bekennen. Man kann es kochen, backen, salzig oder süß essen. Das sind Dampfnudel, eines der traditionellen Gerichte Deutschtums. Zum 15. Mal in diesem Jahr stand diesen Delikatesse im Mittelpunkt der Aufmerksamkeit in Gereslak, als erneut das Dampfnudel-Festival organisiert wurde. Mehrere Mannschaften nahmen am Kochwettbewerb teil und die Organisatoren bereiteten neben der Verkostung auch kulturelle Programme für die Besucher vor. Még táncolni is volt energiájuk ezeknek a hölgyeknek, akik a gereslaki gőzgombóc fesztiválon vettek részt. Az idén 15. alkalommal megrendezett eseményen rekordszámú versenyző vett részt, 36 csapat mérhette össze gombóc főző tudományát. A hagyományos receptek mellett különleges variációkat is készítettek a jelentkezők. Nők és férfiak egyaránt fakanalat ragadtak, sütöttek, főztek. Több mindennel készültünk a mai napra. Reggeli gyanánt, sült kolbászt készítettünk fonott gőzgombóccal. Ebédre babgulyást készítettünk gőzgombóccal, ami már itt készül, és desszertnek pedig fekete eperlekvárral töltött édesgombócot készítettünk tejszín sodóval. Ez egy gereslaki recept alapján készül, több gereslaki asszonytól kaptuk a receptet, és ez alapján készítettük el a gőzgombócunkat. Heten vagyunk, és mindannyian állatszeretők vagyunk, ezért a nevünk Tierschutzknödel, kisállatvédő gombócok. Artély Önkéntes Tűzoltó Egyesület tagjai vagyunk, mi járunk évek óta ilyen gasztrofesztiválokra, kolbásztöltőre, svábételpőző fesztiválra, most eljöttünk a gőzgombóc fesztiválra, ez Hartán, amit mi készítünk gőzgombócot, ez hartai jellegű, ez úgy készült, hogy disznóvágás után a maradék töltött káposztának a savanyú káposztájából, ami maradt, arra tették rá a gőzgombócot. Tehát az egy ízes káposzta, amiben ugye már belepőtt a hús. Most mi egy kicsit másképp csináljuk, mert nem volt még disznóvágás, és egy székely káposztát fogunk főzni, hogy az íze meglegyen, egy paprikás székely káposztát, az lesz az alapja, és erre tesszük rá a gőzgombócokat. Most a csapatban hatan vagyunk, kettő vendégünk van, kettő német vendégünk, mert Németországban járnak Hartára, mi a sváb település, Harta település, és így fogjuk elkészíteni. Úgyhogy mégis igazából itt a nők úgymond segítségek csak, itt a férfiak szoktunk mi főzni, vagy általában én, igen. Nem szakács a szakmám, de szeretem az ilyen kihívásokat. Volt olyan csapat is, aki egészen Erdélyből érkezett Gereslakra. Mikó Újfalú egyik egyesülete mutatott meg egy szokást. Úgynevezett esküvői rakott ág készült náluk. A recept az tojás, liszt és egy pici só, tehát úgy az elején, hogyha láttátok, akkor a minden tojásnak a közepére, a sárgájára megsózzuk, attól lesz ilyen szép sárga. Sőt, még megvagdossuk, és akkor ugye megsárgul, attól lesz ilyen szép színű. Egy pici rumot is szoktunk néha, vagy alkoholt, vagy ecetet, mikor mi van kézni, és kevés porcukrot. Tehát nem sokat, inkább utána cukrozzuk meg, hogy ne legyen édes, mert hanem akkor nem lesz ilyen felcsattogott a tésztája. Esküvőkor kapja az ifjú pár mindig, amikor kijönnek a templomi esküvőről. Bőséget, gazdagságot, boldogságot, sőt a nagyszüleink azt mondták, minél tekervényesebb, minél gazdagabb az ág, annál nagyobb boldogságot kívánnak. A Mikófalusi Nőszervezet tagjai vagyunk, az egyesületünk 16 tagot számlál, mivel ugye messzire jöttünk, így csak 6-an jöttünk a csoportból. Mindenki tudja a művészetét elkészíteni, tehát mindenki kipróbált minden fázist. Nagyon jó csapat vagyunk, nagyon ügyesen összedolgozunk, mindig jó kedvünk van. A fesztiválon emellett kulturális műsorokkal is készültek a szervezők. Az óvodásoktól a felnőtt korosztályig több csoport is bemutatta tehetségét. Zene, tánc és ének is szerepelt a programok között.
A gőzgombóc egyébként egy több száz éves hagyományos tésztaétel a németség körében. Ez mára feledésbe merült volna, ha a gerezslakiak nem tartották volna életben a tradíciót. Lehet édes, lehet sós, süthetik, főzhetik, számos különleges változata is van már. A gőzgombócot őseink hozták be Magyarországra és terjedt el. Én úgy gondolom, nekem nagymamám is rengeteget csinált. Én így nőttem föl, Hargita János képviselő úr mondta, hogy hát ő is így nőtt fel, úgyhogy nekünk ez abszolút fontos nemzetiségi ételünk. Annyiban biztos, hogy fejlődött, hogy egymástól biztos, hogy tanulnak itt a csapatok. Ezt én látom most már 15 éve én is ide járok konferálni. Fejlődött abban, hogy az ízvilágában. Tehát alapvetően a gombóc én úgy gondolom, hogy nem változott, és ez így a jó. Viszont mindenféle adalékokat, meg ilyet, meg olyat adnak hozzá, hát ez aztán ízlések és pofonok. Ennyiben fejlődött. Én úgy gondolom, hogy nekünk magyarországi németeknek abszolút fontosak az ilyen fesztiválok, mert ez tartja fenn, vagy ezek is tartják fenn a kultúránkat és a nyelv mellett, amelyet sajnos elvesztettünk már, a mindennapok nyelve sajnos már nem az anyanyelvünk, ez kiölődött az elmúlt 100 évben. De a kultúra az mindenképpen megmarad, és kultúrájában is él a nemzet, én úgy gondolom tovább. Közel 7000-en látogattak el Gerezslakra, hogy megkóstolják a gőzgombócot és részt vegyenek a programokon. A fesztivál egyébként a Baranya megyei értéktárban is szerepel, így már nem csak a németség számára érték az étel és az arról elnevezett esemény. Sie gerieten in den letzten Jahren in Vergessenheit, obwohl die größten Komponisten eigene Werke für die Zither geschrieben haben. Bis heute wird das Instrument wegen seiner einzigartigen Klänge bewundert, aber nur sehr wenige Menschen können es spielen. A koncertcitera egy olyan különleges hangszer, amivel több szólamot is meg tudunk szólaltatni, akár egyszerre is, a húrok segítségével. Ez igazából egy nagy áttörés volt az összes citera között, mert általában ezek az ütős citerák voltak jelen mindenütt a világban, még Németországban is egyébként, egy olyan 200 évvel ezelőtt. És akkor amikor ez a citera bejött, ez teljesen forradalmasította a citeráról való egyáltalán felfogást, meg egyáltalán a játék módját, mert ugye a többi citeránál, és ebben benne van a mi magyar citeránk is, ami itthon van, igazából egy állandó kíséret szól a prímhúrokhoz. Itt is megvannak a prímhúrok, és itt is megvannak a kísérőhúrok, csak hát az a különbség, hogy a kísérőhúron is akkordokat fogunk hozzá. Tehát ez inkább hasonlít egy, ha most a hangszerekkel összehasonlítanánk egy zongorához, már nem a hangzása, hanem egyáltalán a játékmódja, mint például a citeráéhoz. És hát sokan már, sok helyen felléptem már ezzel a hangszerrel, külföldön is, meg Magyarországon is, és mindenhol igazából megcsodálták, meg rácsodálkoztak, mert nem nagyon ismerik ezt a hangszert. Bajorországban elég sok van belőle, csak ott másik hangolásban játszanak. Az egyik húr az másképpen van hangolva, egyébként a kísérőhúrok teljesen ugyanazok, és ezen kívül még Svájc és Ausztria. Ugye a Steyr az onnan ered, hát az osztrák eredetet feltételez a dolog. Magyarországon nagyon kevesen játszanak citerán, éppen azért, mert nem tartozik a legkönnyebb hangszerek közé. Ahhoz, hogy valaki megtanuljon rajta játszani, kemény munka árán érheti csak el. Nagymányokon találkoztam ezzel a hangszerrel először, amit itt nálunk nagyon hibásan sokszor Steyr citerának mondanak, de az igazi neve az, hogy koncert citera. Ez a Steyr citerának az egyik fajtája, tehát ennyi köze azért van a Steyr citerához. És hát annyit szeretnék esetleg még róla elmondani, hogy nagymányok, én egy idős
úrral találkoztam, aki ezt a hangszert játszotta, én se hallottam előtte erről a hangszerről soha, de aztán nagyon-nagyon megszerettem. Ő vett rá egyébként, hogy kezdjek evel foglalkozni, én előtte már gitároztam, úgy gondoltam, hogy a gitár az nekem elég. És hát amikor aztán azt mondta ez az öreg úr, hogy már több tanítványa volt, de még senki se tudott megtanulni citerázni rajta, akkor az már egy feladat volt a számomra, és éppen ezért belekezdtem én is. Sajnos már csak másfél év adatott meg, mert ez az úriember, ez a Kretszer Szepi bácsinak hívták egyébként, érdemes elmondani a nevét itt. Ő csak másfél évig tudott engem tanítani, mert meghalt, sajnos gyógyíthatatlan beteg volt, és hát én utána, ami utána következett, azt magamtól szedtem. Én előtte, mivel ő egyébként ráadásul még vak ember is volt, tehát nem látta húrokat, én úgy tanultam tőle, hogy nem láttam, tehát nem a kottából. A kottával csak később kezdtem el foglalkozni, citerakottákkal. Én először fül után tanultam meg tőle, ahogy ő tanította. A tapasztalat azt mutatja, hogy az ember hallás alapján hamarabb megjegyzi a dallamot, és gyorsabban vissza tudja játszani, mintha írott alapon egy kottából tanulná meg. Az igazi nehézséget azonban az okozza, hogy a hangszer alkatrészeit csak külföldről lehet beszerezni. A mostani tanítványaimnak is természetesen most azért oda tesszük a kottát, és megmutatjuk meg mindent, de azért nagyon jó, hogy nagyon szerettem, hogyha megtanulják kívülről, és tudják fejből az egészet, mert ahhoz egész más játékstílus tud képviselni. Bonyhádon jelen pillanatban most két tanítványom van, most még van egy üres hely, mert igazából a legnagyobb probléma az pont maga a hangszer. Mert hangszert azt nem nagyon lehet találni, sőt, húrt se nagyon lehet, húrt azt nem lehet Magyarországon kapni hozzá, azt külföldről kell hozatni. Ezek speciális acélhúrok, amik ezeken vannak, teljesen más, mint az összes más húros hangszeren. És hát jelen pillanatban a zeneiskolától, a Bonyhádi Zeneiskolától kaptuk ezt a három citerát, és ezen eddig voltak tanítványok. Hát volt, aki kiment és abba hagyta, úgyhogy most éppen van egy üres, erre még keresek egy tanítványt. Különleges hangzása miatt lehetetlen pótolni a citerát a szólamok közül. Egyéb hangszerrel helyettesítve nem lesz ugyanolyan a mű akusztikája, mint az eredetinek. Mindenki azt gondolja, hogy ez egy népi hangszer, ami egyébként igaz is, de nagy zeneszerzők is használták, tehát nagy zeneszerzők is írtak erre kimondottan darabokat, és ezek már rendes ilyen citerakottába vannak leírva. Ami nagyon érdekes, hogy például mondjuk a legismertebb példa erre Johann Straussnak a Mesék a Bécsi Erdőből című műve, amelyben két ilyen citera szóló is volt, és hát nagyon sok helyen nem tudják megoldani a citera betétet, és ezért próbálják mással helyettesíteni, próbálták már például hárfával, meg hegedűvel, picikátóval, de hát nem úgy szólt, soha nem kapta el. Ezt a hangszint, ezt nem tudja más hangszer, és ezt nem véletlenül írta maga Strauss is erre a hangszerre, és ezért. És hát ezért, de nem csak ő, hanem több más zeneszerző is írt még erre a hangszerre. Én ezzel a hangszerrel Kairóban játszottam, például a kairói filharmonikusokkal, mert őnáluk sincs ilyen hangszer, ez egész Egyiptomban nincs. Úgyhogy sok felé jutottam. Nagyon sokat köszönhetek egyébként ennek a hangszernek.
Minél fiatalabb korban kezd el az ember citerán játszani, annál hamarabb tehet szert különleges kézügyességre és koordinációra, ugyanis a húrok pengetése és lefogása egy elég összetett mozdulatsor. Már ötödikbe kezdtem ezt a hangszert, mert a német tűvácsi ajánlotta nekem, és nekem tetszett, mert ez egy ritka és szép hangszer, és még akkor ismertem meg, és azóta már 6 éve játszok rajta, 5 éve. Már az iskolában, évzárókon, ballagáson, és egyszer egy színházba is felléptem. Egyedi hangzása miatt a mai napig utánozhatatlan és kihagyhatatlan szólamot képvisel egyes művekből. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Auf Wiedersehen.